Üdvözlöm! Az Ébdent virtuális nagykövete vagyok. Kíváncsi rá, hogyan lehet hiányzó fogait pótolni fix fogsorral, akár egyik pillanatról a másikra? Nézze meg a Fast and Fix terápiával, hogyan lehetséges a hiányzó fogai pótlása. Rendelőnk különböző implantátumrendszerekkel dolgozik, így esettől, csontvastagságtól és foghiánytól függően szinte bárkit el tudunk látni. Fast and Fixed rendszerünknek köszönhetően a hozzánk érkezők az operációt követő napon fix pótlással hagyják el a rendelőt. Az első lépés mindig egy konzultáció. Az orvos készít egy CT felvételt és elvégzi a szájüregvizsgálatot. A látottak alapján felállítja a kezelési tervet, amelyet az implantátum referenseink elkészítenek, majd a kezelést elmagyarázzák lépésről lépésre. Ha ön elégedett a hallottakkal, akkor egy előre leegyeztetett időpontban elkezdődhet a kezelés. A Fast and Fixed rendszerrel a felső állcsontba általában 6, míg az alsó állcsontba általában 4 darab implantátumot ültetünk be. Ezek az implantátumok ferdebehelyezéssel kerülnek beültetésre, így nagyobb felületen illeszkednek be az állcsontba, és ennek köszönhetően a vékonyabb csontállomány sem feltétlenül jelent akadályt az implantáció elvégzésére. Az operáció előtt a protetikus orvos rögzíti a harapást, annak érdekében, hogy a fogtechnikai laborban minél pontosabb munkát tudjanak készíteni. Az operációt követően az orvos leveszi a lenyomatot, és ez alapján készíti el a labor a terápiás fogsort, amelyet másnap a protetikus a páciens szájába helyez. Mielőtt a terápiás fogsor felhelyezésre kerül, a páciens megnézheti a fog esztétikáját, méretét, alakját. Bizonyos változtatásokat ilyenkor még el lehet végezni. A fogsort fél évig a csont teljes gyógyulásáig kell viselnie a páciensnek. Fél év elteltével újabb lenyomatvételeket és harapásrögzítést követően elkészítjük a végleges fogsort. A végleges fogsor elkészítése hosszabb időt vesz igénybe, több alkalommal is meg kell jelenni a rendelőben. De köszönhetően a terápiás fogsornak a páciensnek nem kell fog nélkül lennie két kezelés között. A fogsorokat csavarokkal helyezzük fel, így probléma esetén is könnyen le tudja venni azt az orvos. Szükség esetén akár a terápiás fogsor is visszahelyezhető. Így a páciens ilyenkor sem kényszerül arra, hogy akár egy napig is fogak nélkül legyen. Fémallergia esetén laborunk a legmodernebb fémmentes anyagból is tud tökéletes esztétikájú fogsort készíteni. Ha nem szeretne sokat várni fogsorára, fél a kezeléstől, vagy nem szeretne csontpótlást, keressen fel minket, mi csontpótlás és arcüreg emelés nélkül, éber vagy mélyaltatásban, akár 2 nap alatt tudjuk pótolni hiányzó fogait. Fast and Fixed rendszerrel ön akár pár nap alatt fix pótlással a szájában hagyhatja el a rendelőt. A kezelés kivitelezhető éber szedációban is. A fix terápiás fogsornak és a rövid határidőnek köszönhetően a kezelés minden lépése könnyen tervezhető és rugalmas. Más implantátumrendszerekkel ellentétben nem kell napokig vagy akár hónapokig fix fogsor nélkül lennie. Szeretne konzultációra jelentkezni? Írjon e-mailt az info@ebdent.hu e-mail címre, vagy hívja a +3620 231 13 53-as számot. www.fogpótlásgyorsan.hu